most a Fanniék. Bogi, koncentrálj szépen, mert most leszem. Fordulj meg, egy kicsit szornyok. Próbáld meg először csak mellé lépés, mellé. Jó, Bogikál fordulj, gyere, mert Tündének elmegy a busza. Tünde, szerintem nyugodtan, hogyha gondolod. Jó, lelkést. És akkor szerdán, ugyanígy. Ugye, akkor szerdán. Gyere, Bogi, óvatosan. Jó. A kutyát kérem szépen. Na, szia. Köszönöm szépen, hello.